Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Eladó ház. Ez a felvétel egy személyes jóslás Maggie részére. Kedves Maggie, te szeretnéd eladni a házadat, és az a kérdés, sikerül-e, és mikor? Ezt megtekintjük most ennél a jóslásnál. Itt ez a kép középen mutatja azt, hogy mi áll a középpontban. És itt látható egy kereskedő, itt lesz egy kereskedelmi kapcsolat. És ez arra utal, te el tudod adni ezt a házat. És most megtekintjük a következő kártyát. Ez a postás átnyújt egy levelet. Te hamarosan kapsz egy hírt, hogy valaki érdeklődik a ház vétele iránt. Ez a kártya arra is utalhat, hogy vedd fel a kapcsolatokat ott a környéken, és lehet, hogy ez által lesz egy jó ajánlat. És most megtekintjük a következő kártyát. Ez a kártya ugyan szerelemre utal. Persze az is lehet, hogy a ház eladása mellett, így a szerelmi élet területén is szerencséd lesz. De ami a ház eladását illeti, ez a kártya mutatja azt, hogy várható egy jó hír. Persze az is lehet, hogy a kapcsolatok által lesz egy új szerelem. És most megtekintjük a következő kártyát. Itt látható a házat. És az azt jelenti, hogy a közeljövőben ez áll a középpontban. És visszatérve erre a szerelemre, amit a másik kártya mutat, az is lehet, hogy hamarosan sikerül eladni ezt a házat, és ebből a pénzből tervezed a jövőt, és itt szerelmi dolgok is lesznek nálad ez évben. És most megtekintjük a következő kártyát. Itt van egy idősebb úr, aki nagyon képzett, kiismeri magát, és tud segíteni neked abban, hogy megkösd ezt a szerződést, és hogy sikerüljön jó áron a házat eladni. Az is lehet, hogy egy idősebb úr érteklődik és tájékozódik, hogy milyen feltételekkel tudná ezt a házat megvásárolni. Itt ennél a képnél egy házasságról van szó. Persze az is előfordulhat, hogy a jövőben lesz itt nálad egy házasság, és szerelmi dolgokról van szó, de a képeknek szimbolikus jelentése is van, és ez a házasság utal egy szerződésre. Itt megkötitek ezt az adásvételi szerződést. Itt ez a kártya bal oldalon mutatja a gondolatokat. Az jelenti azt, hogy van valaki, aki már most elgondolkozik azon, hogy megvegye ezt a házat. Amit még ez a kártya jelent, ügyelj a te saját gondolataidra is. Mert ha például ez a gondolatod, én úgysem tudom ezt eladni, nekem nem sikerül semmi, ki venné meg ezt a házat. Ezek ilyen negatív gondolatok, és ez által lelassulnak az események. Uralkodj a gondolataid felett. Ilyen gondolatok kellenek, mint például. Igen, tudom, én eladom ezt a házat. Vannak jelentkezők, akik érdeklődnek,
és mindenki ezt a házat akarja. Ennek van kihatása, és ez a siker. Kedves Megi, így tudtam megválaszolni a kérdésedet. Köszönöm, hogy hozzám fordultál, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera! És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!